Gábor egész életében azt hitte, a vagyon megvédi mindentől, de amikor a szíve felmondta a szolgálatot a hideg aszfalton, a milliói hirtelen értéktelenné váltak. A járókelők undorral léptek át rajta, részegnek hitték a sárban fekvő öltönyös férfit, és senki sem állt meg segíteni. Senki. Kivéve egy vak kislányt, aki nem látta a luxust, csak hallotta a halálfélelem kétségbeesett ritmusát. Lili odabotorkált hozzá a szakadó esőben, és apró kezével megfogta a férfi remegő ujjait, miközben halkan énekelni kezdett neki. A sors furcsa fintora, hogy a kislány nem tudta, a férfi, akit épp megment, a saját apja, aki 10 éve halottnak hiszi őt. Ez a találkozás nem a véletlen műve volt, hanem az utolsó esély a megváltásra egy olyan ember számára, aki már régen elfelejtette a szeretetet. Vajon a szív emlékszik-e arra, amit a szem már rég elfelejtett? Mielőtt visszatérnénk a történethez, mondják el, honnan nézik, és ha ez a történet megszólította önöket, feltétlenül iratkozzanak fel, mert holnapra valami rendkívül különlegessel készültem önöknek. Engedjék meg, hogy elmeséljek egy történetet, ami talán ismerős lesz azoknak, akik már láttak eleget az életből ahhoz, hogy tudják, a látszat néha a legkegyetlenebb hazugság. Budapest utcái, mint megannyi lüktető ér, sötéten kanyarogtak az őszi esőben. A város sosem állt meg. Olyan volt, mint egy hatalmas, szívtelen gépezet, amely irgalmatlanul bedarálja azokat, akik nem tudják tartani a tempót. És ott, magasan a város felett, az üvegpaloták steril csendjében, amely elszigetelte őt a valóságtól, ült Gábor. 60-as éveiben járó férfi volt, akinek az arca olyan keménynek tűnt, mintha gránitból faragták volna. A szemei, bár élesek és intelligensek, nélkülöztek minden melegséget, mint 2 jéghideg acéltükör. Üzletember volt, ahogy manapság mondják, milliárdos. De ha jobban megnéztük volna, láttuk volna rajta azt a fajta mélységes magányt, amit semmilyen vagyon, semmilyen hatalom nem tud elfedni. Gábor éppen egy hatalmas, fényessel lakkozott mahagóni asztal fölé hajolt. A keze, amelyen a súlyos arany Rolex ketyegett, minden egyes másodpercben emlékeztetve őt az idő kérlelhetetlen, visszafordíthatatlan múlására, egy drága töltőtollat szorongatott. A papír, amely előtte feküdt, nem egyszerű irat volt. A kilakoltatási végzés volt az. Egy régi, omladozó bérház lakóinak kellett menniük, családoknak, öregeknek, gyerekeknek, hogy helyet csináljanak egy újabb csillogó, de lélektelen bevásárlóközpontnak. Gábor nem gondolt azokra az emberekre, akik generációk óta ott éltek. Nem gondolt a falak között vízhangzó vasárnapi ebédek zajára, a lépcsőházakban szövődő szerelmekre, sem a padlódeszkákba ivódott évszázados emlékekre. Neki ezek csak számok voltak egy Excel táblázatban. Profit és veszteség. Piros és fekete. Semmi több. Uram, az autója lent vár, szólalt meg a titkára Péter, egy fiatal, törtető férfi, aki vasalt ingében és éles tekintetével túlságosan is hasonlított Gábor fiatalkori, kegyetlen énnyére. Gábor csak kurtán bólintott, aláírta a papírt. A toll sercegése a néma irodában olyan volt, mint egy száraz faág roppanása a téli erdőben. Majd nehézkesen felállt a bőrfotelből. Megyek, mondta, és a hangja olyan karcos volt, mint a csiszolópapír. De előtte elintézem a virágokat a temetőbe. Ma van az évforduló. Péter nem kérdezett semmit, csak bólintott. Tudta, hogy ezen a napon nem szabad a főnökéhez szólni. 10 éve történt. 10 éve, hogy a tűz elvett mindent, ami Gáborban emberi volt, és csak az üzletembert hagyta meg. Ahogy Gábor kilépett az irodaház forgóajtaján, azonnal megcsapta az utcaszaga. Benzingőz, nedves aszfalt, a csatornák párája és a közelgő tél hideg, nyírkos leelete. Az esernyők tengere hullámzott előtte. Siettében a telefonját bújva, éppen a tokiói tőzsde nyitását figyelte, nem vette észre a kis alakot, aki a járda szélén egy ereszcsatorna alatt húzta meg magát. Lili 10 éves lehetett, talán kicsit több, de a soványsága miatt fiatalabbnak tűnt. A ruhái kopottak voltak, de tiszták, a cipője orra azonban már rég megadta magát az időnek és a kilométereknek.
Előtte egy fonott kosárban árválkodott néhány csokor őszi rózsa és krizantém, az utolsó reményei a mai napra. Mellette a nedves kövön egy öreg, foltos, félszemű plüssmaci ült, mintha őrizné a kislányt a világ zajától. De volt valami más is Lili mellett, ami azonnal elárulta a sorsát. Egy vékony, fehér bot. A kislány szemei, bár nyitva voltak, a semmibe révettek. Világos kék íriszében volt valami földön túli, zavarba ejtő tisztaság. Ő nem látta a szürke, olmos felhőket. Nem látta a rohanó emberek gondterhelt arcát. Ő a hangok birodalmában élt. Hallotta a cipők kopogásának ezerféle ritmusát, az autók motorjának zúgását, a távoli villamos csikorgását, és valahol a káosz mélyén az emberi szívek ritmusát is. Gábor gondolataiba mélyedve, vakon a saját önzőségétől véletlenül nekiment a kislánynak. A lendület ereje felborította a kosarat. A virágok, Lili egyetlen megélhetési forrása, szétszóródtak a sáros, olajos latyakban. A plüssmaci arccal a földre zuhant, és azonnal átázott. A fenébe is, mordult fel Gábor dühösen, de nem a kislányt sajnálta. Lenézett a drága, kézzel varrott olasz bőrcipőjére, amire sár fröccsent. Nézz a lábad elé, kislány! Mit keresel itt az út közepén, ahol mindenki jár? Lili összerezzent a durva, mennydörgő hangtól. A kis kezeivel a földet tapogatta, kétségbe esetten próbálta menteni a menthetőt. Az ujjai rátaláltak a sáros macira, és magához ölelte, mintha az lenne az egyetlen barátja a világon. Elnézést kérem, mondta remegő hangon, és a szemei megteltek könnyel. Nem láttam önt, tényleg nem, én nem látok. Gábor egy pillanatra megállt. A nem látok szavak visszhangoztak a fejében. Valami megmozdult benne. Talán egy régi, eltemetett emlék foszlánya, egy elfeledett apai érzés. De aztán a telefonja újra csörögni kezdett a zsebében. Újabb üzlet. Újabb milliók. A gyengeség pillanata elszállt. Legyintett egyet türelmetlenül, és tovább viharzott, otthagyva a vak kislányt a sárban, tönkrement portékájával és összetört szívével. De az élet, kedves barátaim, furcsa és kiszámíthatatlan rendező. Nem szereti a befejezetlen ügyeket, és a gőgöt mindig megbünteti. Gábor alig tett meg 20 lépést, amikor a világ hirtelen minden előjel nélkül megváltozott. Nem volt mennydörgés, nem hasított villám az égből, csak egy éles, elviselhetetlen fájdalom a mellkasában, mintha egy láthatatlan óriás markolta volna meg a szívét, és szorította volna össze minden erejével, hogy kipréselje belőle az életet. A telefon kiesett a kezéből, és darabokra tört a betonon. A milliókat érő hívás megszakadt. A világ elmosódott. A magas irodaházak, amelyek az ő hatalmát és érinthetetlenségét hirdették, most fenyegetően dőltek fölé, mintha rá akarnának omlani. A levegő, amiért kapkodott, sűrűvé vált, és nem akart bejutni a tüdejébe. Gábor térdre rogyott. A drága öltönye, amelyet a legjobb szabók készítettek, most mohón szívta magába a vizet és a mocskot. Ott térdelt, alig pár méterre attól a helytől, ahol a kislányt fellökte. De most ő volt az, aki a földre került. Ő volt a gyenge. És ebben a pillanatban, amikor a szíve kihagyott egy ütemet, majd még egyet, és a halál hideg lehelete megérintette a tarkóját, Gábor megértette, milyen törékeny is az emberi élet. Minden, amit felépített, minden, amiért küzdött, hirtelen semmivé vált a fájdalom és a rettegés árnyékában. Műtárgy. Egy régi, kopott nyomógombos telefon, amelynek billentyűire apró, kidudorodó Braille matricákat ragasztottak, a kapcsolódás eszköze a sötétségben, amely paradox módon egy vak kislány kezében válik a fény forrásává egy haldokló milliárdos számára. A város nem állt meg egyetlen pillanatra sem, sőt, mintha még gyorsabban, még kíméletlenebbül rohant volna el a földön fekvő test mellett. Gábor próbált szólni, próbált segítséget kérni, de a torkából csak egy hörgéshez hasonló szánalmas hang tört elő. A látása beszűkült, mintha egy sötét, végtelen alagútba nézne, amelynek a végén nem a fény várt rá, hanem a semmi. De még látta a cipőket.
Fényes, drága, tükörsimára polírozott üzleti cipők. Sáros, agyonhordott edzőcipők. Magas sarkúk, amelyek ütemesen, részvét nélkül kopogtak a kövön. Mind elhaladtak mellette. Egy elegáns, bundába burkolózott hölgy, aki éppen a telefonján beszélt, egy pillanatra lelassított, majd fintologva elhúzta a száját, mintha valami romlott ételt szagolt volna. Undorító, mondta a telefonba, és a hangja éles volt, mint a törött üveg. Már délben részegek ezek az utcai alakok, hogy miért nem takarítják el őket a városból, hogy ne rontsák a levegőt a tisztességes emberek elől. És továbbment, ügyelve arra, hogy a sár ne fröccsenjen a csizmájára. Gábor hallotta ezt. Minden egyes szót hallott, és azok élesebben vágtak a húsába, mint a mellkasi fájdalom. Ő, Gábor, aki fél Budapestet a kezében tartotta, akinek egyetlen intésére életek dőltek romba vagy emelkedtek fel, most csak egy utcai alak volt a szemükben. Egy részeg, akit ki kell kerülni. A bankszámlái, a befolyása, a retteget neve, semmi sem számított. Itt, az aszfalt szintjén, a sárban fetrengve, csak egy haldokló, magányos öregember volt. A fájdalom elviselhetetlenné vált, mint a tüzes abroncsok szorítanák a mellkasát. Gábor érezte, ahogy a tudata kezd elszivárogni, mint víz a repett korsóból. A félelem hideg verítéke verte ki. Nem akart így meghalni. Nem itt, nem egyedül, nem úgy, hogy utálják és megvetik. Ekkor hallotta meg a zajt, ami áttörte a város morajlását. Kopp, kopp, kopp. A fehér bot ritmikus, határozott hangja a betonon. Lili nem látta a férfit, de hallotta. Hallotta a nehéz, szörcsögő légzést, a levegőért kapkodó tüdősípolását, ami annyira különbözött a részegember mély hortyogásától. Hallotta a test zuhanásának tompa puffanását. És ami a legfontosabb, hallotta a félelmet. A félelemnek van egy sajátos frekvenciája, amit csak az hall meg, aki már maga is érezte. A kislány egy pillanatig sem habozott. Otthagyta a felborult kosarát, a sárba tiport virágokat, és a hang irányába indult. Letérdelt a hideg latyagba, pontosan oda, ahol a férfi feküdt, nem törődve azzal, hogy a harisnyája átázik. Uram? Kérdezte halkan tapogatózva. A kis keze a levegőben kereste a kapcsolatot, majd megtalálta Gábor karját. Az ujjai lejjebb csúsztak, és megfogták a férfi nagy, erőtlen kezét. A férfi tenyere jéghideg volt, és görcsösen rándult. Ne féljen, suttogta Lili olyan gyengétséggel, ami idegen volt ezen a kegyetlen utcán. Itt vagyok, nem hagyom egyedül. Gábor próbálta kinyitni a szemét, próbálta megnézni, ki az, aki megállt mellette, amikor mindenki más továbbment. De a világ már csak egy homályos, szürke folt volt. Érezte azonban a kislány érintését. Egy apró, meleg kéz a sajátjában. Egy horgony a viharban. Lili rutinos mozdulatokkal kitapogatta a férfi mákasát. Érezte a szívritmus zavart, a lüktetést, ami olyan volt, mint egy megriadt madár vergődése a kalitkában. Tudta, hogy baj van. Nagy baj. A zsebéből előhúzott egy régi, ütött-kopott nyomógombos telefont. A gombokon apró, kitapintható matricák voltak. Braille írás. A kis ujjai hihetetlen gyorsasággal és pontossággal tárcsázták a segélyhívót. Kérem, jöjjenek gyorsan, mondta a telefonba, és a hangja meglepően határozott, parancsoló volt egy 10 éveshez képest. Egy bácsi nagyon rosszul van a Kossuth utca sarkán. Azt hiszem, a szíve, nem kap levegőt. Miután letette, nem ment el. Nem állt fel, hogy fedezékbe húzódjon az eső elől. Ott maradt térdelve a sárban Gábor mellett. Két kézzel fogta a férfi nagy, erőtlen tenyerét, és dörzsölni kezdte, hogy életet leheljen belé. Gábor érezte, hogy süllyed. A sötétség egyre közelebb jött, mint egy fekete árhullám. A fájdalom már nem is volt éles, inkább egy tompa, mindent betöltő súly, ami a mélybe húzta. Maradjon velem, kérlelte Lili. Kérem, ne menjen el. Aztán csinált valamit, ami minden észszerűséget felülmúlt. Énekelni kezdett.
Nem egy divatos slágert, nem egy iskolai dalt. Egy régi, szomorú, de mégis végtelenül megnyugtató dallamot dúdolt. Egy altató dalt, ami furcsa módon nem altatni, hanem ébren tartani akart. Aludj el szépen, kis csillagom. Vigyázz ránk az éj, én tudom. A dallam tisztán és élesen vágott át az utca zaján, a dudáláson, az eső kopogásán. Átvágott a fájdalmon is. Gábor hallotta, és valahol az elméje legmélyén, a tudat és az öntudatlanság határán valami megmozdult. Ez a dal. Honnan ismeri ezt a dalt? Olyan volt, mint egy távoli, ködbevesző emlék. Egy illat, amit évtizedek óta nem érezett. Egy érintés, amit már rég elfelejtett. A kislány hangja vékony volt, reszketett a hidegtől, de tiszta volt, és tele volt szeretettel. Egy idegen iránt, aki percekkel ezelőtt még fellökte őt. Gábor utolsó tudatos gondolata, mielőtt a mentőautó szirénája elnyomta volna a világot, és a sötétség végleg elnyelte volna, nem a pénze volt. Nem a befejezetlen üzletek, nem a kilakoltatási végzés, hanem ez a dal. És a kislány apró keze, ami nem engedte el az övét, mintha az élete múlna rajta. Műtárgy. Az arany Rolex óra. Gábor csuklóján ketyeg a mentőautóban, precízen mérve a múló másodperceket, de a szirénák zajában és az életmentés káoszában senki sem pillant rá. A státuszszimbólum, amelyért egykor ölni tudott volna, itt, az élet és halál mesdjéjén csupán egy darab hideg, haszontalan fémmé válik. A mentőautó belseje vakítóan fehér volt, és átható fertőtlenítő szag ülte meg a levegőt, ami marta az orrot. Gábor félig eszméletlen állapotban hánykolódott a hordágyon, minden zökkenésnél, minden éles kanyarnál felnyögve fájdalmában. De még ebben a ködös félálomban is, ahol az árnyak táncot jártak a szeme előtt, érezte, hogy valami hiányzik. Vagy inkább valaki. A mentősök, ezek a mindennapi hősök, profin és gyorsan végezték a dolgukat. Bekötötték az infúziót, felhelyezték az oxigénmaszkot, figyelték az EKG zölden villogó vonalait. De volt ott valaki más is, aki nem tartozott a személyzethez. Lili nem volt hajlandó elengedni a férfi kezét, amikor feltették a hordágyra. A mentőorvos, egy középkorú, a sok túlórázástól meggyötört arcú férfi először le akarta szállítani a kislányt. Kislány, nem jöhetsz velünk, ez nem játszótér, mondta szigorúan, de nem bántón. Lili azonban nem mozdult. A vak szemeit a hang irányába fordította, és olyan erővel szorította Gábor kezét, hogy az új percei kifehéredtek. Nem hagyhatom egyedül, mondta halkan, de a hangjában olyan elszántság remegett, ami megállította az orvost. Ő félt. Éreztem. Az orvos sóhajtott egyet, rápillantott a sáros kislányra, a hóna alatt szorongatott vizes plüsmacira, majd intett a sofőrnek. Jól van, jöhetsz, de csendben kell lenned, és nem lábatlankodhatsz. A kórházba érve a sürgősségi osztály káosza azonnal elnyelte őket. Gábort, mint kiemelt fontosságú beteget, a tárcájában talált iratok azonnal jelezték, kivel van dolguk, azonnal a kezelőbe tolták. Lilit a folyosón ültették le egy kemény, kényelmetlen műanyag székre. Ott ült, csurombizesen, a sáros maciát szorongatva, a lábát lógázva, ami nem ért le a földig. Dideregett, de nem szólt senkinek. A kórház hangjai ijesztőek voltak számára. A hordágyak csörömpölése, a hangos bemondó recsegése, a sírás, a kiabálás. Senki sem törődött vele. A nővérek elrohantak mellette, az orvosok papírokat lobogtattak. Egy láthatatlan kis pont volt a rendszer gépezetében. Órák teltek el, amelyek napoknak tűntek. Amikor Gábor végre kinyitotta a szemét, már nem a zajos sürgősségin volt. Egy elit magánszobában feküdt, ahol csend honolt. A falak nyugtató pasztelzöld színűek voltak, az ablakon át beszűrődött a délutáni, szürke fény. A gépek halkan, ritkusan csipogtak mellette, mintha csak ők akarták volna megtörni a csendet, jelezve, hogy a szívnék dobog. Az első dolog, amit meglátott, az asszisztense Péter volt. Péter idegesen, mint egy ketrecbe zárt tigris járkált fel alá az ágy végében,
a telefonját nyomkodva. Hála Istennek, Gábor úr! Kiáltotta fel, amikor észrevette, hogy a főnöke ébren van, és a hangjában nem annyira az aggódás, mint inkább a megkönnyebbülés szólt a saját jövője miatt. Már azt hittük, szóval az orvosok azt mondták, stabil. Enyhe infarktus, de a kimerültség. Pihennie kell. Gábor megpróbált felülni, de a gyengeség, mint egy ólomsúly, visszanyomta a puha párnára. A fejében még zúgott a csend. Mi történt? Kérdezte rekedten, a torka száraz volt, mint a sivatag. Összeesett az utcán, uram. Szerencsére valaki hívta a mentőket. Ne aggódjon, a sajtót elintéztem, senki sem fog tudni róla. A részvényeknek nem tenne jót egy ilyen hír, tudja, a piac ideges. Gábor bólintott. Persze, a részvények, a piac. Ez volt az egyetlen nyelv, amit Péter beszélt, és amit ő tanított neki. És a lány? Kérdezte halkan, és a szemei a szoba sarkait kutatták. Péter értetlenül homlokát ráncolva nézett rá. Milyen lány? Aki ott volt, a bottyával. Aki fogta a kezemet. Péter arca eltorzult, mintha valami kellemetlen szagra emlékezett volna. Ó, a kis koldus? Legyintett megvetően. Igen, itt van kint a folyosón. Képzelje, bekéreckedett a mentőbe. Már szóltam a biztonságiaknak, hogy dobják ki. Vagy ha gondolja, adok neki egy 20 000-est a kispénztárból. Aztán mehet Isten hírével. Biztos csak pénzt akar. Ezek ilyenek. Piócák. Gábor lehúnyta a szemét. Ezek ilyenek. Hányszor mondta ezt ő maga is? Hányszor ítélt meg embereket a ruhájuk, a lakcímük vagy a cipőjük márkája alapján? De most, ahogy visszagondolt arra a pillanatra a sárban, amikor mindenki más átlépett rajta, csak a meleget érezte. Azt az érintést, amikor senki más nem ért hozzá, csak egy pióca. Hívd be, mondta Gábor, és kinyitotta a szemét. A tekintete kemény volt. Péter megütközve tátott szájjal nézett rá. Tessék? Uram, az a lány koszos, vizes és fertőző lehet. Ez egy stereoszoba. Hívd be! A hangja erélyes volt, bár gyenge. A régi parancsnoki tónus, ami nem tűrt ellentmondást. Most azonnal! Műtárgy, a 20 000 forintos bankjegy. Deák Ferenc arcképe néz farkas szemet a világgal a ropogós papíron. Péter kezében ez nem fizetőeszköz, hanem egy fegyver, amivel távolságot akar tartani. Egy pajzs, amivel el akarja hárítani a kellemetlenséget. De a vak kislány számára ez csak egy darab papír, amelynek nincs hangja, nincs illata, és ami a legfontosabb, nincs értéke a szeretet hiányában. Péter duzzogva, látványos sóhajok kíséretében indult el az ajtó felé. Mielőtt kilépett volna, az akója belső zsebéből előhúzott egy vastag pénztárcát, és kivett belőle egy ropogós 20 000-est. Úgy tartotta az ujjai között, mintha valami bűvös talizmán lenne, ami képes eltüntetni minden problémát. Majd én elintézem, motyogta az orra alatt, és kilépett a folyosóra. Pár perc múlva az ajtó újra kinyílt. Péter jött vissza, de nem egyedül. A kezénél fogva, de úgy tartva, mintha egy piszkos rongyot fogna, vezette be Lilit. Tessék, uram, itt van, mondta Péter, majd a kislány felé fordult, és a kezébe akarta nyomni a bankjegyet. Itt van, kislány, vegyél magadnak, mit tudom én, csokoládét, aztán menj vissza szépen az intézetbe. Lili azonban nem nyújtotta a kezét. A vak szemei a semmibe meredtek, az arca pedig megrezdült a megalázottságtól, amit a hanghordozásból érzett ki. A 20 000-es a levegőben maradt, gazdátlanul. Nem kérek pénzt, mondta halkan, de a hangja tiszta volt, mint a hegyi patak. Nem azért jöttem. Gábor, aki az ágyból figyelte a jelenetet, érezte, ahogy a dű, egy tiszta, rég nem érzett dű, elönti az agyát. Nem a kislány miatt, hanem Péter miatt. És saját maga miatt, mert látta Péterben a saját tükörképét. Tedd el azt a pénzt, Péter! Csattant fel a hangja meglepő erővel. És hoz neki egy széket, azonnal! Péter megdermedt. A 20 000-es lassan leereszkedett. Értetlenül, sértetten húzott oda egy széket az ágy mellé. Lili megállt az ajtóban.
A fehér bottyával óvatosan, tapogatózva indult el a hang irányába. Minden koppanás visszhangzott a steril csendben. Jó napot? Kérdezte a levegőbe bizonytalanul. A bácsi jobban van? Gábor nézte őt. Nézte a vizes, összetapadt szőke haját, a sáros térdét a lyukas harisnyáján. És nézte a macit, amit a hóna alá szorított, mintha az élete múlna rajta. Gyere közelebb, mondta Gábor. A hangja meglepően lágy volt, olyan tónus, amit Péter az elmúlt 5 évben soha nem hallott tőle. Lili elindult. Amikor az ágyhoz ért, a botja megkoccant a fémkereten. Megállt. Gábor kinyújtotta a remegő kezét, és megérintette a kislány vizes pulóverét. Te mentetted meg az életemet, mondta. Nem volt ebben pátosz, csak a puszta tények elismerése. Lili elmosolyodott. Egy szégyenlős, félszeg mosoly volt ez, ami beragyogta az egész komor, szürke kortermet. Csak segíteni akartam, mondta egyszerűen. A nagymamám mindig azt mondta, ha hallod a bajt, ne csukd be a füled, mert a fül a szív kapuja. Nagymamád? Kérdezte Gábor, és érezte, hogy gombóc nő a torkában. Már nem él. Az intézetben lakom. A Szent Anna otthonban. Gábor szíve egyet dobbant, majd kihagyott. Ismerte azt az otthont. Az egyik alapítványa támogatta. Adóleírásnak tökéletes volt, jó PR fogás karácsonykor. De soha, egyetlen egyszer sem tette be oda a lábát. Csak a csekkeket írta alá. Most pedig itt állt előtte a valóság, amit a pénze támogatott. Egy vizes, fázó kislány, aki többet tudott az emberségről, mint ő valaha. És miért voltál az utcán? Virágot árulok, hogy legyen egy kis zseppénzem. Meg szeretek kint lenni. A virágoknak illata van. Az embereknek meg hangja. Itt bent mindennek csak vegyszerszaga van. Gábor torkában a gombóc már folytogató volt. Eszébe jutott a saját lánya, Eszter. 10 éve halt meg. Vagyis úgy tudta. A tűzben. A feleségével, Klárával együtt. A rendőrségi jelentés, a lezárt koporsók, a temetés, ahol nem mert belenézni a sírba. Ahogy Gábor nézte Lilit, a sápadt arcát, a finom vonásait, valami furcsa, irracionális érzés kerítette hatalmába. Egy őrült gondolat, amit a józanész azonnal el akart hessegetni. A dal, szólalt meg Gábor, és a hangja elcsuklott. Amit énekeltél az utcán, honnan ismered? Lili vállat vont, kicsit zavartan. Nem tudom, mindig is tudtam. Ez az egyetlen dolog, ami megmaradt anyukántól. Azt hiszem, ő énekelte nekem, amikor kicsi voltam. Mielőtt elment. Péter türelmetlenül nézte az óráját, a lábával dobolt a padlón. Uram, az orvosok azt mondták, pihennie kell. A kislánynak mennie kell, majd adok neki pénzt taxira. Gábor rá sem hederített. A tekintete Lili arcára tapadt, mintha egy titkos írást próbálna megfejteni. Énekelnéd még egyszer? Kérte, szinte könyörögve. Kérlek. Lili bólintott, vett egy mély lélegzetet, kiegyenesedett, és ott, a gépek csipogása közepette, a steril korteremben újra felcsendült a dallam. Aludj el szépen, kis csillagom. Gábor lehúnyta a szemét, és hirtelen nem a kórházban volt, hanem otthon, a budai villa nappaliában, 10 évvel ezelőtt. A kandallóban ropogott a tűz, Klára a karjában ringatta a kisbabát, és halkan dúdolt. Ez a dal nem egy népdal volt, nem egy rádiósláger. Ezt a dalt Klára találta ki. Klára írta a dallamot és a szöveget is a lányuknak, egy álmatlan éjszakán. Senki más nem ismerhette. Senki. Gábor szeme kipattant, a pulzusmérő monitorja vadul csipogni kezdett, jelezve, hogy a szíve újra vágtatni kezdett. De most nem a félelemtől, hanem a reménytől. A hervadó virágcsokor. A sarokban a steril kórházi padlón hever a felborult kosár.
A benne lévő őszi rózsák és krizantémok, amelyek reggel még frissek voltak, most sárosak, megtörtek és lógatják a fejüket. Ez a csokor a múlandóság szimbóluma, de egyben Lilié is. Egy törékeny szépség, akit a világ sara és a gondoskodás hiánya lassan tönkretesz, ha csak valaki fel nem emeli. A monitor watt csipogása lassan alább hagyott, ahogy Gábor kényszerítette magát a nyugalomra, bár a szíve még mindig a torkában dobogott, mint egy befogott vadállat. Nem a gépek zaja, hanem a felismerés súlya nehezedett a mellkasára. Ez a dal nem létezett kottában, nem létezett felvételen. Klára a saját szívéből írta. Egyetlen embernek. A lányuknak. Lili befejezte az éneklést. A csend, ami utána következett, sűrű volt és nehéz. Honnan? Kezdte Gábor, de a hangja elcsuklott. Péter, aki eddig csak a cipője orrát bámulta, most idegesen a telefonjára pillantott. Uram, ez a jelenet kezd kínossá válni. A lánynak mennie kell. Nézze, tiszta sára padló. Marad, mondta Gábor. Nem kiabált, de a hangjában olyan acélos keménység volt, ami megfagyasztotta a levegőt. Intézd el az orvosokkal. Azt akarom, hogy vegyék fel osztályos megfigyelésre. Megfigyelésre? De hisz semmi baja, tiltakozott Péter. Sokkot kapott, hazudta Gábor szemrebbenés nélkül, miközben a tekintetét nem vette le Liliről. És amúgy is, én vagyok a kórház legnagyobb támogatója. Ha azt mondom, hogy marad, akkor marad. Lili riadtan kapta fel a fejét. A marad szó visszhangzott a fejében. A kis kezeivel a kosarát kereste, amit letett a földre, amikor belépett. De a virágaim, suttogta kétségbe esetten. El kell adnom őket. Ha nem viszem haza a pénzt, az igazgató úr... Gábor odanézett a sarokba. Ott hevert a kosár. A virágok, amelyek reggel még az életet hirdették, most sárosan, megtörten lógtak ki a fonott perem alól. A szirmok szélei már barnulni kezdtek. Olyanok voltak, mint maga a kislány. Szépek, de a körülmények lassan, könyörtelenül megölték őket. A virágok már elhervadtak, Lili, mondta Gábor halkan. Tudom, felelte a kislány, és az ujjaival a levegőbe rajzolt valamit. Érzem az illatukon, már nem édesek. Olyan szaguk van, mint az őszi avarnak. A haldoklásnak van szaga, bácsi. Tudta ezt? Gábor összerezzent. Egy 10 évesnek nem szabadna ismernie a haldoklás szagát. Itt a kórházban mindennek olyan szaga van, folytatta Lili, és az orrát ráncolta. Hideg, szúrós szag, félelem és hipó. De a virágaim? Ők legalább az esőre emlékeznek. Gábor hirtelen úgy érezte, hogy megfullad a saját bűntudatától. 10 éven át ő is csak egy volt azok közül, akik hagyták, hogy ezek a virágok és ez a kislány elhervadjanak a sárban. Míg ő a luxus irodájában ült, a saját vére az utcán árulta a túlélést. Nem kell eladnod őket, mondta Gábor, és a hangja remegett. Megveszem őket. Mindet. Péter felhorkant a háttérben. Uram, ezek szemétre valók. Megveszem őket, ismételte meg Gábor, és most Péterre nézett. A tekintetében olyan tűz égett, ami elhallgattatta az asszisztenst. És nem érdekel, mennyibe kerülnek. Lili, ma este itt alszol, tiszta ágyban, melegben, és kapsz vacsorát. Nem menzai moslékot, hanem rendes ételt. Lili bizonytalanul morzsolgatta a pulóvere szélét. És a macim? Kérdezte halkan. Ő is maradhat? Ő is vizes lett. Gábor ránézett a kopott, félszemű játékra. Arra a játékra, ami valószínűleg az egyetlen társa volt ennek a kislánynak a sötétségben. Ő is maradhat, mondta, és egy könycsepp gördült végig az arcán, amit gyorsan letörölt, mielőtt Péter észrevette volna. Mindketten maradtok, mert tartozom ennyivel. Tartozom egy élettel, tette hozzá magában. De ezt még nem merte kimondani hangosan. Még nem. Előbb bizonyosság kellett. Előbb tudnia kellett, hogy az elméje nem csak egy kegyetlen tréfát űze vele. De ahogy nézte a kislány arcát, a Klára vonásait idéző homlokot, a szívében már tudta a választ. A megfeketedett ezüstmedál
Egy egyszerű szív alakú ékszer, amelyet a tűz korma és az idő vasfoga sötétre színezett. A felülete karcos, a fénye megkopott, de a hátuljába vésett betűk még mindig olvashatók. Ez a tárgy az egyetlen fizikai kapocs a múlt és a jelen között. A bizonyíték, amely képes romba dönteni egy hazugságra épült birodalmat. A következő napokban Gábor nem volt hajlandó kiengedni Lilit a látóköréből. Elintézte, hogy a kislányt egy szomszédos szobában helyezzék el, arra hivatkozva, hogy megfigyelésre van szüksége a sok miatt. Bár mindenki tudta, hogy fizikailag a lánynak semmi baja. Péter és az orvosok értetlenül álltak az eset előtt, de nem mertek ellentmondani a milliárdosnak, aki még a kórházi ágyból is úgy irányított, mint egy hadvezér. Gábor lábadozása alatt furcsa, csendes átalakuláson ment keresztül. A telefonját, amely korábban a testrésze volt, kikapcsolta. Nem érdekelte az új bevásárlóközpont terve. Nem érdekelte a tőzsdei árfolyamok ingadozása. Csak egy dolog érdekelte. Az igazság. Vajon lehetséges? Tette fel magának a kérdést ezerszer, miközben az őszi eső verte az ablaküveget. Vajon az elméje játszik vele? A gyász és a halál közeli élmény szüli ezeket a kósza, fájdalmas reményeket? Egyik délután, miközben Lili az ágya mellett ült és mesélt neki, nem a látványról, hanem az illatokról, a pékség édes illatáról a sarkon, a nedves betonszagáról, Gábor rászánta magát a kérdésre, amelytől a legjobban félt. Lili, kezdte óvatosan, mintha vékony jégre lépne. Van valamid a szüleittől? Bármi, ami megmaradt? Egy fénykép, egy játék? Lili a nyakához nyúlt. A kopott, kinyúlt pulóvere alatt egy vékony, szakadt bőrszíjon lógott valami. Ezt a nyakamban találták, amikor bekerültem az intézetbe, mondta, és az ujjai védelmezően kulcsolódtak a tárt köré. Az ápolók el akarták venni. Azt mondták, balesetveszélyes. De én nem hagytam. Haraptam és rúgtam. Felnevetett. De a nevetésében volt valami mélységes szomorúság. Egy harcos emléke, akinek túl korán kellett megtanulnia védekezni. Kiemelte a medált. Egy egyszerű ezüst szív volt, de a felülete teljesen megfeketedett, mintha tűz érte volna. A hő eldeformálta az egyik oldalát. Gábor keze remegni kezdett, ahogy átette a medált. A hideg fém égette az ujjait. Megforgatta a fény felé. A korom és az oxidáció alatt alig látszott, de ott volt. Egy apró, finom véset a hátulján, amit a tűz sem tudott eltörölni. Örökké a miénk. K&G. Klára és Gábor. A férfi lélegzete elakadt, mintha újra szívrohamot kapna. A szoba forogni kezdett vele. Ez a medál. Ezt adta Klárának a 10. házassági évfordulójukra. És Klára azt mondta, a kislányuknak adja majd, ha felnő, ha férjhez megy. De a baleset napján emlékezett rá. Klára valamiért nyugtalan volt az utazás előtt, és a kislány nyakába tette, hogy az angyalok vigyázzanak rá. Gábor torkából egy mérő jövő állatias zokogás tört elő. Lili megriadt a hangtól. Bácsi, fáj valamije? Hívjam a nővért? Gábor megrázta a fejét, bár tudta, hogy a lány nem látja. Nem fáj, Lili, csak a szemembe ment valami. De a kételj, a racionális üzletember kételje még ott motoszkált a fejében. Mi van, ha ez csak egy véletlen? Mi van, ha valaki ellopta a medált a roncsok közül, és véletlenül került a lányhoz? Gábor bizonyosságot akart. Abszolút bizonyosságot. Magához hívatta Pétert. DNS-tesztet akarok, mondta halkan, de olyan hangon, ami nem tűrt ellentmondást. Péter szeme elkerekedett. Kivel, uram? A lánnyal? De hát miért? Gábor úr, ez őrültség, ő csak egy árva. Csináld meg! Csattant fel Gábor. Szerez mintát tőle, egy hajszálat, nyálat, mindegy. És hasonlítsd össze az enyémnel. És Péter, ha bárkinek szólsz erről, tönkreteszlek. Nem lesz olyan cég ebben az országban, amelyik alkalmazna. Amíg az eredményre vártak, ami sürgősségi eljárással is 24 órát vett igénybe, Gábor elkezdett nyomozni. Nem bízott a rendőrségben. Felbérelte a legjobb magánnyomozót, akit ismert,
hogy ássa elő a 10 évvel ezelőtti baleset minden aktáját. A jelentések lassan csordogáltak be a tablettjére, és a kép, ami kirajzolódott, sötétebb és mocskosabb volt, mint amit Gábor valaha is el tudott volna képzelni. A baleset éjszakáján a kórházba szállítottak egy súlyosan sérült kislányt. A neve ismeretlen volt. Az ügyeletes orvos, dr. Kovács, egy név, amit Gábor jól megjegyzett, hiszen ő közölte vele a halálhírt, jelentette a kislány halálát. De nem volt halotti bizonyítvány a levéltárban. Csak egy áthelyezési papír egy távoli vidéki lelencházba, aláírva ugyanazzal a kézzel. Kovács doktor. Gábor emlékezett rá. Ő volt az, aki azt mondta, jobb, ha nem látja őket, uram, őrizze meg őket emlékezetében éten. Most már értette miért. És Kovács doktor 1 hónappal a baleset után hirtelen gazdag lett. Új háza Rózsadombon, új autó, magánpraxis. Gábor ökle kifehéredett, ahogy szorongatta a digitális tollat. Valaki eladta a lányát. Valaki elhitette vele, hogy meghalt, csak azért, hogy... Miért? A válasz a saját végrendeletében rejlett. Ha örökös nélkül hal meg, a vagyonának egy jelentős része egy bizonyos gyermekmentő alapítványhoz kerül, amelynek a kuratóriumában, láss csodát, ott ült Kovács doktor egyik közeli rokona. A puzzle összeállt. Gábor 10 évig gyászolt egy gyermeket, aki mindvégig élt, szenvedett és küzdött, miközben ő a gyilkosait pénzelte. A DNS vizsgálati jelentés egy egyszerű hivatalos papírlap, rajta hideg számokkal és orvosi pecséttel. Gábor kezében azonban ez a papír nem csupán statisztikai adat, hanem a megfellebbezhetetlen igazság. Egy kard, amellyel végre átvághatja a hazugságok évtizedes hálóját. A 24 óra, amit a várakozással töltöttek, hosszabbnak tűnt, mint az elmúlt 10 év összes magányos éjszakája. Az óramutatók mintha ólomból lettek volna, alig vonszolták magukat körbe a számlapon. Gábor nem aludt, csak ült az ágyban, és figyelte a szomszédos ágyon alvó kislány egyenletes légzését, mintha attól félne, hogy ha becsukja a szemét, a látomás szerte foszlik. Végül kinyílt az ajtó. Péter lépett be, és az arca sápadtabb volt, mint a frissen meszelt fal. A kezében egy lezárt, vastag borítékot szorongatott. Nem szólt semmit, nem köszönt. Csasz némán átnyújtotta a főnökének. A keze remegett. Gábor ujjai nem engedelmeskedtek, alig bírta feltépni a papírt. A tépés hangja fülsiketítőnek hatott a néma szobában. Kihajtotta a dokumentumot. A tekintete átugrotta a jogi szöveget, a technikai részleteket, és egyenesen a lap aljára tévedt, oda, ahol a lényeg állt, vastagon kiemelve. Valószínűség az apaságra, 99,99%. A világ megszűnt létezni. A kórház falai eltűntek, a város zaja elnémult. Csak a papír zizegése maradt a kezében, és Lili, aki a másik ágyon ült, a térdét felhúzva, és halkan, gyanútlanul dúdolta a dalt. Gábor, a kemény üzletember, aki soha nem sírt, aki temetéseken is farccal állt, most arcát a tenyerébe temette, és rázkódni kezdett az okogástól. Nem csendes pityergés volt ez, hanem egy gátszakadás. 10 év. 10 elvesztegetett, visszahozhatatlan év. Hagyta, hogy a saját vére nyomorban nőjön fel. Hagyta, hogy éhezzen, hogy fázzon. Hagyta, hogy megvakuljon, mert a jelentés melléklete szerint a vakság nem beleszületett volt, hanem a baleset utáni kezeletlen fejsérülés és fertőzés szövődménye. Míg ő a milliárdjait számolta az üvegpalotájában, a lánya az utcán koldult, és apró pénzért árulta a hervatvirágokat. És mégis ő volt az, aki megmentette. A sors iróniája kegyetlen volt, de igazságos. Uram, dadogta Péter, aki még sosem látta a főnökét így összeomlani. Ez lehetetlen. Biztosan hiba történt a laborban. Nem, Péter, mondta Gábor, és lassan felemelte a fejét. A szeme vörös volt a sírástól, de a tekintete olyan tiszta és éles, mint a borotva. Ez az igazság. Ez az egyetlen igazság az életemben. Ő az én lányom. Eszter. De a dráma még nem ért véget. Ahogy Gábor épp le akarta tenni a lábát az ágyról, hogy oda menjen Lilihez, Eszterhez,
A korterem ajtaja hirtelen kivágódott. Egy elegáns, őszhajú férfi lépett be, magabiztos léptekkel, 2 izomagyú biztonsági őr kíséretében. A drága öltöny tökéletesen állt rajta. Az arca sima volt és ápolt, a mosolya pedig hideg, mint a hüllőé. Dr. Kovács volt az, immár nem egyszerű ügyeletes orvosként, hanem a Szent Anna Otthon és a Gyermekmentő Alapítvány nagyhatalmú igazgatójaként. Jábor úr, értesültem a sajnálatos eseményekről, mondta sima, kígyózó hangon, amelyben nyoma sem volt az együttérzésnek. És arról is, hogy egyik problémás védencünk, a kis Lili, itt zavarja önt a gyógyulásban. Jöttem, hogy visszavigyem az intézetbe, ahová való. Nem való ilyen helyre, csak terhére van mindenkinek. Lili összerezzent a hang hallatán. Felismerte. A teste megfeszült, mint egy húr. Nem akarok menni, kiáltotta, és a maciát szorongatva hátrahúzódott az ágyon, a falhoz lapulva. Félek tőle, ő bántani szokott. Kovács szeme megvillant, de a mosolya nem hervadt le. Intett az őröknek. Gyerünk, ne csináljunk jelenetet. A kislány zavart, képzelődik. Tudja, Gábor úr, a traumák. Gábor lassan felállt. Még gyenge volt, a lábai reszkedtek. Az infúziós áványba kellett kapaszkodnia, de a termete hirtelen megnőtt. A görnyed beteg eltűnt, és helyét átvette az apa, az oroszlán, aki a kölykét védi. Egy tapottat se, mondta halkan. A hangja nem volt hangos, de olyan erővel töltötte meg a teret, hogy az őrök ösztönösen megtorpantak. Kovács elmosolyodott, bár a szemében megjelent a bizonytalanság. Uram, ön beteg, és láthatóan nincs beszámítható állapotban. Ez a lány az állam gondozásában van, én pedig a gyámja vagyok. Nincs joga visszatartani. A törvény az én oldalamon áll. Nincs jogom. Gábor felnevetett, és a nevetése félelmetes volt, száraz és örömtelen. Felkapta a DNS-tesztet az asztalról, és úgy tartotta maga elé, mint egy pajzsot. Van fogalma arról, doktor, hogy mit tartok a kezemben? Kovács pillantása a papírra tévedt. Hunyorított, hogy elolvassa a fejlécet. Az önelégült mosoly lassan, fokozatosan fagyott le az arcáról, helyét átvette a rémület sápadtsága. Ön ellokta az életemet. Lépett közelebb Gábor, és minden lépésnél erősebbnek tűnt. Elhitette velem, hogy a lányom meghalt. Hagyta, hogy megvakuljon. Hagyta, hogy az utcán kolduljon, miközben ön az én pénzemen, az alapítványon keresztül gazdagodott, amit a lányom emlékére hoztam létre. Kovács hátrálni kezdett az ajtó felé. A magabiztossága elpárolgott. Ez rágalom. Abszurdum, nem bizonyíthat semmit. Már mindent bizonyítottam, mondta Gábor, és a hangja most már nyugodt volt, a végítélet nyugalma. Péterre nézett, aki tátott szájjal figyelte a jelenetet. Hívd a rendőrséget, Péter, és az ügyvédeimet, az összeset. Azt akarom, hogy mire ez az ember leér a földszintre, már bilincs várja. És gondoskodj róla, hogy soha többé ne lássa meg a napvilágot. Kovács megpróbált mondani valamit, de a szavak belefulladtak a torkába. Sarkon fordult és menekülőre fogta, az őrökkel a nyomában. Gábor ott állt a szoba közepén, remegve a kimerültségtől és az adrenalintól, de egyenes gerinccel. Végre harcolt valamiért, ami igazán számított. A szakadt fénykép Gábor pénztárcájának legbelső zsebében egy titkos rekeszben lapul. A szélei rojtosak, a színek megfakultak, egy régi kávéfolt is égtelenkedik a sarkán. A képen egy fiatal, ragyogóan boldog nő látható, karjában egy újszülöttel. Ez az egyetlen kép, ami megmaradt Gábornak, és most már nem csak a múlt fájdalmas emléke, hanem az igazság tükre is. Miután a rendőrség elvitte Kovácsot, aki még az ajtóban is fenyegetőzött, és a kapcsolataival kérkedett, bár a hangjában már ott remegett a rettegés, nehéz, sűrű csend borult a korteremre. De ez most másfajta csend volt, mint korábban. Nem a magány, hideg, üres csendje, hanem a vihar utáni, elektromossággal teli várakozásé. Péter, aki eddig csak statiszta volt ebben a drámában, most hirtelen fontos szereplővé lépett elő. Gábor intett neki. Menj,
mondta halkan. Intézzel mindent. A rendőrséget, az ügyvédeket, a sajtót. Azt akarom, hogy holnap reggelre mindenki tudja, ki ez az ember. És Péter, hagyd ránk az ajtót. Péter bólintott. Most az egyszer nem volt cinikus megjegyzése, nem volt kifogása. A tekintetében tisztelet csillant meg. Kilépett a folyosóra, és halkan behúzta maga mögött az ajtót, diszkréten magukra hagyva apát és lányát. Gábor ott maradt állva az ágya mellett, reszkető lábakkal. A kimerültség hullámai átcsaptak felette, de nem engedte, hogy ledöntsék. Nem most. Lili, Eszter. A saját ágyán ült, a térdét felhúzva és afelé fordult. A vak szemei tágra nyíltak, tele voltak kérdéssel és félelemmel. Nem értette a felnőttek vitáját, a rendőrséget, a kiabálást. Csak azt érezte, hogy a levegő vibrál a feszültségtől, és hogy a biztonságosnak hitt világa megrendült. Bácsi? Kérdezte halkan, és a hangja megremegett a csendben. Miért volt itt az igazgató úr? És miért mondta azt neki, hogy ellopta az életét? Ez mit jelent? Gábornak össze kellett szednie minden erejét, ami még maradt benne. Ez volt élete legnehezebb tárgyalása. Nem egy ravasz üzletféllel, nem egy korrupt politikussal, hanem a saját lelkiismeretével és a lányával szemben. Hogyan mondja el? Hogyan mondja el egy 10 évesnek, akit elhagyott a világ, aki azt hiszi, hogy árva, hogy az apja mindvégig itt volt, csak nem kereste őt eléggé, hogy a sötétség, amiben élt, részben az ő vakságának köszönhető. A keze a zsebéhez tévedt, előhúzta a bőrtárcáját. Az ujjai rutinosan találták meg a titkos rekeszt. Kivette a fényképet. A papír tapintása ismerős volt, 1000-szer megsimogatta már az éjszaka csendjében. Lassan, mintha súlyos terhet cipelne, odalépett a lányhoz. Leült az ágy szélére. Az ágyrúgó nyikorgása hangosnak, szinte bántónak tűnt a csendben. Lili összerezzent, de nem húzódott el. Érezte a férfi közelségét, a testmelegét, és valami mást is, a szomorúságot. Lili, kezdte Gábor, aztán elharapta a szót. A név idegenül csengett a szájában. Nem ez a neved. A kislány megrázta a fejét, zavartan. De igen, engem Lilinek hívnak. Az intézetben adták ezt a nevet, amikor bekerültem, mert szeretem a liliom illatát. A nővérek azt mondták, ez illik hozzám. Az egy szép név, mondta Gábor lágyan, de az édesanyád máshogy nevezett el, ő Eszternek hívott. A kislány keze megállt a levegőben, mintha egy láthatatlan falba ütközött volna. A medálhoz kapott a nyakában, a fekete ezüst szívhez. Eszter? Ízlelgette a szót. Azt jelenti csillag, fejezte be helyette Gábor, és a hangja elcsuklott. Mint a dalban. Aludj el szépen, kis csillagom. Anyukád mindig így hívott. A kis csillaga voltál, aki fényt hozott az éjszakájába. Lili lélegzete felgyorsult. Honnan tudja? Suttogta, és a hangjában egyszerre volt jelen a hitetlenkedés és a kétségbe esett remény. Honnan ismeri a dalomat? Honnan tudja a nevemet? Azt mondta, a dal csak az enyém. Gábor a kezében lévő fényképet nézte. A képen Klára nevetett, a szemében ugyanaz a kék ragyogás, mint ami most a lányáéban, csak élettel telibb. Mert én voltam ott, amikor megszülettél, mondta Gábor, és minden szó egy-egy kő volt, amit le kellett vennie a szívéről. Én fogtam a kezedet, amikor először sírtál fel a világra. Én ringattalak, amikor fájt a hasad. Én voltam ott, amikor először mosolyogtál. Lili arca megváltozott. A zavarodottságot felváltotta valami más, egy remegő, fájdalmas felismerés. De azt mondták, mindenki meghalt. A hangja alig volt hallható. A balesetben, a tűzben. Azt mondták, nincs senkim, hogy egyedül maradtam. Hazudtak, mondta Gábor keményen,
és a düh egy pillanatra újra fellángolt benne, de aztán gyorsan elült, átadva helyét a bűntudatnak. Megfogta a kislány kezét. A tenyere, ami annyi kemény üzletet kötött, most lágyan, óvóan kulcsolódott a kicsi, bőrkeményedéses ujjak köré. Hazudtak neked, Eszter, de én is hibás vagyok, mert hittem nekik, mert gyenge voltam, mert vak voltam, vakabb, mint te valaha is leszel. Láttam a világot, a pénzt, az üzletet, de nem láttam a lényeget. Nem kerestelek. Eszter ujjai megremegtek Gábor kezében. Ismerte a papámat? Kérdezte, és ez a kérdés jobban fájt Gábornak, mint 1000 kész szúrás. A kislány még mindig nem értette, vagy nem merte érteni. Gábor a szájához emelte a kislány kezét, és egy csókot lehelt a sáros, hideg ujjaira. Igen, ismertem, mondta, és a könnyei, amelyeket eddig visszatartott, most csendben elkezdtek folyni, ráhulva a kislány kezére. Ő egy bolond ember volt. Egy büszke, makacs bolond, aki azt hitte, a pénz a legfontosabb. De ma ez az ember meghalt egy kicsit ott az utcán, a sárban, és valaki más született a helyére. Lili érezte a forró könycseppeket a bőrén. A nedvesség érintése sokkolta. A felnőttek nem szoktak sírni, a bácsik nem szoktak sírni. Te sírsz? Mondta meglepődve, és a szabad kezével bátortalanul elindult Gábor arca felé. Gábor lehúnyta a szemét, és várta az érintést, várta az ítéletet. Gábor reszkető keze. A fizikai kapcsolat az egyetlen híd a sötétség és a világosság között. Ez a kéz, amely eddig csak kemény szerződéseket írt alá, parancsokat osztogatott és pénzt számolt, most védtelenül, tenyérrel felfelé várja az ítéletet. Ez a kéz most nem elvesz, hanem kér, bocsánatot és egy második esélyt. Gábor lecsúszott az ágy széléről. A lábai gyengék voltak, a térdei koppantak a kemény, hideg kórházi linoleumon, de nem törődött vele. Ugyanúgy térdelt most, mint az utcán a sárban, amikor a szíve felmondta a szolgálatot. De most nem a fizikai fájdalom, hanem a mérhetetlen alázat vitte a földre. Eszter, mondta, és a hangja alig volt több, mint egy reket suttogás, mégis betöltötte a szobát. Én vagyok az apád. A kislány nem mozdult. A keze, amely elindult a férfi arca felé, megdermedt a levegőben. A szobában megállt a levegő, mintha az időkereke is megakadt volna. A csendben csak a monitorok halk zümmögése hallatszott, amely most fülsiketítőnek tűnt. Aztán lassan, végtelenül lassan, Lili ujjai újra elindultak. Elérték Gábor arcát. Ez volt az ő látása. Az apró finom ujjbegyek, amelyek már megtanulták olvasni a Braille írást és a virágok szirmait, most egy arcot olvastak. Végig simították a magas homlokot, a gondok és az idő vájta mély barázdákat. Lejjebb siklottak a sűrű szemöldökön, a csukott szemhéjakon, amelyek alatt a szemek most nedvesek voltak. Gábor mozdulatlanul tűrte a vizsgálatot. Nem mert lélegezni sem, nehogy elriassza a lányt. Minden érintés egy feloldozás volt a bűnei alól, és minden érintés egy ítélet is egyben. Lili ujjai megálltak a férfi orránál, majd lejjebb mentek a borostás ára, amely karcolta a tenyerét. Aztán visszatértek a szemekhez. Érezte a nedvességet. Te sírsz? Mondta a kislány meglepődve. A hangjában nem volt vád, csak tiszta rácsodálkozás. A világában a felnőtt férfiak, a bácsik, erősek és távolságtartóak voltak. Nem sírtak. Gábor megfogta a lánya kezét, azt a kezet, amely most az arcán pihent, és a saját arcához szorította. Érezte a bőrkeményedéseket a kis ujjakon, a hideg, utcai élet nyomait. Igen, vallotta be Gábor, és a hangja megtört. Mert annyira sajnálom. Sajnálom, hogy hagytam, hogy fázz. Sajnálom, hogy hagytam, hogy egyedül legyél a sötétben. Sajnálom, hogy nem voltam ott, hogy megvédjelek a rossz emberektől, a hidegtől, a magánytól. Lili hallgatott. A vak szemei a férfi felé fordultak, mintha látná a lelke legmélyét. Azt hittem, senkim sincs.
suttogta. Azt hittem, engem senki sem szerethet, mert hibás vagyok, mert nem látok. Nem te vagy a hibás, mondta Gábor hevesen, és megszorította a kislány kezét. Én vagyok a hibás. Én voltam a vak, Eszter. Én nem láttam, mi az igazán fontos. De most már látom. Itt vagy előttem, és te vagy a legfontosabb dolog a világon. A kislány ujjai megálltak Gábor mellkasánál, ott, ahol az egész történet elkezdődött. Érezte a dobogást a vékony pizsamaanyagon keresztül. A szíved, suttogta Lili, és egy halvány mosoly jelent meg a szája szélén. Már nem fél. Emlékszel? Az utcán nagyon félt. Úgy dobolt, mint egy kismadár. Nem, mondta Gábor, már nem fél. Mert most már tudja, hogy miért dobog. Érted, dobog kicsin. Csak érted. A félretett fehér bot. A vékony, kopott eszköz, amely eddig Lili szeme, pajzsa és egyetlen támasza volt a világban, most elgurul a földön és koppanva megáll az ágylábánál. Lili elengedi, mert már nincs rá szüksége. Most már van kibe kapaszkodnia. Egy erősebb támaszba, amely nem hideg fémből, hanem húsból, vérből és bűnbánó szeretetből van. Lili. Eszter. Lassan, mintha egy láthatatlan, mágneses vonzást követne, előrehajolt. A kis vékony karjai, amelyek eddig csak a macit szorongatták védekezésképpen a világgal szemben, most felemelkedtek és átölelték Gábor nyakát. A feje a férfi széles vállára dőlt. A sáros, vizes plüsmaci Gábor tiszta pizsamájához nyomódott, sötét foltot hagyva rajta. De Gábort ez egy cseppet sem érdekelte. Ha az egész világot sár borította volna be ebben a pillanatban, azt sem vette volna észre. Gábor bezárta a karjait a lánya köré. Szorosan, kétségbe esetten ölelte. Mintha attól félne, hogyha egy pillanatra is lazít a szorításon, a kislány köddé válik és eltűnik, mint egy álomkép. Érezte a vékony, madárcsontú hátát. A hajának savanykás, eső és utca áztatta szagát, ami alatt ott bujkált valami édes, eltéveszthetetlen gyermeki illat is. Tudtam, hogy eljössz, suttogta a kislány Gábor fülébe, és a lehelete meleg volt a férfi nyakán. Ez a mondat jobban fájt Gábornak, mint 1000 késszúrás a szívébe. A gyermeki hit, ami soha nem adta fel, még akkor sem, amikor a felnőtt már rég lemondott mindenről. Ő nem jött érte. A sors rángatta ide, a véletlen kényszerítette térdre. De a lánya hite tisztább volt, mint az ő valósága. Itt vagyok, mondta Gábor, és a hangja elfulladt az okogástól. És soha, de soha többé nem megyek el. Abban a pillanatban, ott a hideg kórházi padlón térdelve, Gábor a milliárdos, akinek a vagyona felbecsülhetetlen volt, gazdagabbnak érezte magát. Mint valaha életében. Nem kellett Rolex, nem kellett felhőkarcoló, nem kellett a hatalom mákonyos érzése, amitől az emberek remegtek a jelenlétében. Csak ez az ölelés kellett. Csak ez a törékeny élet a karjaiban, ami az övé volt, és ami mégis majdnem elveszett miatta. Soha többé nem engedlek el, suttogta a kislány hajába, és a könnyei eláztatták a szőke tincseket. Soha többé. Megígérem. És én mindig betartom az ígéreteimet, csillagom. Még ha eddig nem is tettem, mostantól befogom. Lili nem szólt semmit, csak szorosabban bújt hozzá. A fehér bot ott hebert elfeledve a padlón, mint egy levetett páncél a csata után. A háború véget ért. A csend, ami betöltötte a szobát, már nem a várakozásé volt, hanem a megérkezésé. A sárga pitypang. Egy egyszerű, hétköznapi gyomnövény, amelyet a legtöbben észre sem vesznek, vagy kigyomlának a tökéletes gyebből. Gábor kezében azonban ez most a legértékesebb kincs. A napfény, a tavasz és az élet szimbóluma, amelyet megoszthat a lányával. Azt jelképezi, hogy az érték nem az árcédulán múlik, hanem azon, hogy kinek a kezében van. A következő hetekben a bulvársajtó hiába kereste az ingatlan királyt. A szalagcímek harsogtak a botrányról, dr. Kovács letartóztatásáról és a Szent Anna otthonban feltárt visszásságokról, de Gábor elérhetetlen volt. Eltűnt a közéletből, mintha a föld nyelte volna el.
De nem a süllyesztőbe ment, hanem haza. Egy olyan otthonba, amely 10 év után először telt meg élettel. A történetünk vége nem egy rideg tárgyalóteremben, nem is egy steril kórházi ágyon játszódik, hanem egy parkban, hónapokkal később. Tavasz van. A fák rügyeznek, a levegőben a friss fű és az orgona édes illata keveredik a Duna párájával. A napfény meleg, simogató, ígérettel teli. Gábor egy padon ül egy hatalmas tölgyfa alatt. Nincs rajta a páncélja, a méretre szabott töltöny. Egy kényelmes, puha kardigánt visel, és vászoncipőt. Az arca kisimult, a mély barázdák, amelyeket a gond és a harag vésett oda, most a mosolygástól lágyultak meg. Mellette Eszter ül. A ruhái újak, csinosak, a haja szépen, gondosan befonva. Gábor maga fonta bereggel, bár még mindig ügyetlenkedik a szalagokkal. De a legfontosabb változás nem a külsőségekben van. A kezében nincs fehér bot. Helyette egy gyönyörű, okos tekintetű Golden Retriever fekszik a lábánál, a fejét a kislány cipőjére hajtva. Egy vakvezető kutya, Soma, aki most már a szeme helyett szeme. És Eszter nevet. Hangosan, felszabadultan, olyan csilingelő kacajjal, ami miatt a járókelők is önkéntelenül elmosolyodnak. Apa! Kiáltja, és az ujjai a kutya sejmes fülét morzsolgatják. Meséld el, milyen színű a virág, amit találtál. Gábor lehajol a fűbe, letép egy pitypangot, óvatosan, hogy ne sértse meg a szárát. A lánya kezébe adja. Sárga, mondta Gábor elgondolkodva. Hogyan írja le a színt valakinek, aki a sötétben él? Olyan sárga, mint a napmelege az arcodon, amikor délben kisüt. És a közepe. Tapintsd meg. Eszter ujjai végigfutnak a szirmokon. Puha, mondta. Mint Soma füle, és kicsit csiklandós. Igen, bólintott Gábor. Ez az élet színe, csillagom. A háttérben, a fák lombjai mögött, ahol régen az omladozó bérház állt, amit Gábor egy tolvonással el akar törölni a föld színéről, most egy felújított, gyönyörű épület magasodik. Az ablakokban virágok, a kertben gyerekjátékok. A kapu felett egy szerény, de elegáns tábla hirdeti: Klára és Eszter ház. Otthon azoknak, akiknek nincs hová menniük. Nem épült meg a pláza, nem épült meg az üvegpalota. Helyette otthon épült árva gyerekeknek és egyedülálló anyáknak. Gábor megtartotta az ígéretét. Nem csak a lányát mentette meg, hanem saját magát is. A vagyonának nagy része ebbe a házba vándorolt, de ő sosem érezte magát ilyen gazdagnak. Megtanulta, hogy a vakság nem a szem hiányossága, hanem a szívé. És néha kell egy tragédia, egy zuhanás a sárba, egy infarktus az útszélén ahhoz, hogy végre felemelhessük a fejünket, és meglássuk, mi az, ami igazán számít. Eszter megszorította az apja kezét, és a vállára hajtotta a fejét. Szeretlek, apa. Gábor nyelt egyet, a torka elszorult a boldogságtól, ami fájdalmasan édes volt. Átölelte a lányát, és ránézett a lenyugvó napra, amely aranyhidat vont a város fölé. Én is szeretlek, csillagom. Mindennél jobban. És miközben a nap lement a Duna felett, apa és lánya ott ültek a padon, és hallgatták a világot. Mert néha nem kell látni ahhoz, hogy tisztán lássunk. A legfontosabb dolgok úgy is láthatatlanok a szemnek.